Köszöntöm minden kedves nézőket, aki nézi ezt a kis híradót, videót, filmet, stb. Nos, a mai állathíradónkban a krokodilevő vörös kengurukkal fogunk foglalkozni. Ugye ez a kengurufaj nagyon különleges, mivel krokodilt eszik, már is persze azonnal. Szóval most kaptam az új hírt, felfedeztek egy vadjúj, egy teljesen new fajt Amazonia környékén, és ez a faj nem más, mint a Homo erectus. Nos, konkrét információkat ugye még nem tudunk róla, csak annyit, hogy valószínűleg még van belőle néhány élő példány, de a kis könyvemre már megérkeztek az adatok, szóval most felolvasom az adatokat. Azt mondja, Homo erectus rendkívül egyszerű élőlény, a pálcika emberek fajához tartozik. Alvás igénye rendkívül kevés. Ettől függetlenül azonban nem támad mindig vidám és kiváló házi állat. Mérete 15 cm-től akár 3 méterig, azaz 300 cm-ig terjed. Nagyon érdeklődő az emberi tárgyak iránt, például a forgatáson elvette az egyik geográfus kislányától a játékgitárt, kiérti az állatokat. Helyi igénye sem valami nagy, ugyanis méretének kétszeresre kell legyen a terráriuma. Ez azt jelenti, hogy ha mondjuk házi állatnak tartasz egy Homo erectus, egy 15 cm-es példánynak 30 cm-es terrárium kell. Kedvenc étele pedig a sajt. Szóval, ugye stábunk leforgatta a még élő Homo erectus példányokat, és ezeknek a mozgásuk alapján egy animációt is készítettünk, amit a projektor technológiának köszönhetően ki tudunk vetíteni ide a stúdiónkba is. Szóval most, hogy kész vagyunk, következzék az egyik Homo erectus példány. Jó, aí, ó. Shite. Megpróbálom megijeszteni tudományos fejlettel példából. Nos, úgy látszik, hogy a Homo erectus rendkívül félénk élőlény, így ezzel azt hiszem híradónknak méltó befejezése lehet ez, hogy elbújt. Szóval, goodbye!